vezetősége nevében nagyon nagy szeretettel köszöntöm Önöket az 1956-os forradalom és szabadságharc 57. évfordulójának emlékünnepén. Imád mondva a főtisztelet a Szabó Sándor, az amerikai református egyház püspöke. Kérem, fogadják szeretettel. Örökkévaló Istenünk, magyarok Istene, mennyei Atyánk az Úr Jézus Krisztus által. Ma este, Urunk, az erőszak nélküliség fegyverével, az imádsággal keresünk Téged. És tiszta szívvel és hálaadással emlékezünk a mai napon a Te kegyelmedre és szeretetedre is. Köszönjük, hogy a történelem nagy viharaiban megtartottál minket a Te gyermekeidnek, a Te magyar népednek. Köszönjük, Istenünk, hogy Te nem csak bibliás időkben az ÜRF történet döntő jelentőségű pontjain, hanem a mi magyar történelmünk zivatalos századaiban is hozzánk fordultál, és kegyelmedből megtartottál bennünket. Hát, október 23-a egy óriási dátum, főleg nekem, mert én harcoltam otthon az orosz megszállók ellen, és még utólag elmentem a temetőbe is, és megnéztem a szabadságharcosok sírját, és megnéztem a brutális módon eltemetett Nagy Imre sírját is, és borzalmas dolgok ezek. Úgyhogy én nagyon örülök, hogy itt kint vagyok Amerikába, mert itt aztán tényleg megtudom, hogy mi a szabadság, mert azt nem adják ingyen. Úgy tagadnám meg életem, mindent, ami volt, mindent, ami vár. Folyton változnak az emberek, de miért lesz idegen egy régi barát? Értelem, hazug mondatok, fájó valóság. Elfutni reménytelen, a könnyű úton ér, békülvazár. Én Kanadából születtem, 8 éves koromban az Egyesült Államokba költöztünk. Mind a két nagypapám börtönbe ült Rákosi alatt, mind a két nagypapám és az apukám részt vett a 1956-os forradalomba, harcoltak. Egyik nagypapám november 7-én el is esett, meghalt. Másik nagypapám és apukám nyugatra menekültek. Számunkra 56 mindent jelent. Megkérem Perházi Miklós urat, a Magyar Ház elnökét, hogy köszöntse a vendégeket. Magyarország kormányának egy nemzetben való gondolkodása azt jelenti számunkra, hogy számítanak ránk, számítanak a határon magyarság mindenkori gondolataira, a párbeszédre, a párbeszéd igényére, a határattól függetlenül létező egységes nemzet algoritmusának alkalmazására. Mi, akikből ma 5 millióan határon kívül élünk, ugyanazt a gondosságot látjuk velünk kapcsolatban is megjelenni, ahogy a kormány a hazai 10 millióval törődik. A mai magyar kormány olyan régiókba emelte a határon kívüliséget, hogy az alapvető párhuzamosságot, közvetlen párbeszédet teremtett. A ma diaszpórája nem disszidens ellenség többé, hanem a 15 milliós negy nemzet része. Ha én utca volnék, mindig tiszta lennék, október 23. Nagyon szomorú vagyok, mert egyre kevesebben vagyunk a szabadságharcosok közül. Most is csak 80 jelentek meg, de hát remélem, hogy a fiatalok átveszik tőlünk ezt a lelkesedést,
amivel mi harcoltunk 56-ba. Áder János államfővel együtt hajthatunk fejet szabadságharcosaink és az 1956-os események előtt. Tisztelettel felkérem köztársasági elnök urat beszéde megtartására. Kérem, fogadják nagyon sok szeretettel. 1956 magyarjai tettek, az az egész világnak erkölcsi példát jelentett. Új reményt adott, mert Budapesten lehetségessé vált a korábban elképzelhetetlen. És csak ugyan, bár egyedül maradtunk küzdelmünkben, a világ körülöttünk változni kezdett. Többé semmi sem maradhatott úgy, mint régen. 1956 soha nem gyógyuló erkölcsi sebet ütött a szocialista világ ellen. Ennek igazságát már akkor is sokan érezték. Nem véletlen, hogy 1957-ben a Time magazin nem egy világhírű művészt, Nobel-díjas tudóst, nagy tekintélyű üzletembert, vagy a világ sorsára döntő hatással bíró elismert államférfit választott az év emberének. Az 1957. január 7-én utcára kerülő magazin címlapjáról egy pesti srác elszánt tekintete nézett a világra. A magyar szabadságharcos. Számomra 1956. október 23-a, meg az 56-os forradalom és szabadságharc igazából az egyik legfontosabb nemzeti ünnep. Személyesen azért is, mert apukám 56-ban harcolt, a Corvin köz Práter utcai csoport egyik alparancsnoka volt, és a közösségünkbe minden évben megemlékezünk a MacArthur Parkba az 56-os forradalomra és szabadságharcra, és a cserkészetbe is szoktunk időnként 56-os keretmesét szervezni a cserkésztáborokba. Például most a nyári táborunkba, amit én szerveztem, mint első nyári tábor szervezésem. Varga Péter bá emléktábor volt, itt látható rajtam a tábori jelvény. Ezt apukám emlékére szerveztük, mivel hogy a 56 közel áll a szívünkhez, mint cserkészek, és a apukám 56-os szabadságharcos is volt, és évtizedeken át cserkész vezető és cserkész parancsnok.